Vágó Tita vagyok, és nem köszöntem be, úgyhogy... Csá. Hello. Mizu. Semmi. Vasárnap van? Aha. Ó. Hello. Cseréljünk, legyek operatőr? Aha. Oké. Na? Na szóval visszajöttünk, mert tegnap már voltunk itt. Csak vissza kellett mindent pakolni. De apának lejárt a kártyája, és nem tudtunk fizetni. Na hát ez van. Jó napot! Jó napot! Tudok segíteni? Hát nézelődünk, köszönjük. Jó napot! Ja, Nem jutott ki, hogy mi az? Nem mutatod meg? mert csak füles is. Jó, tényleg! De buta vagyok. És most nem rakok be 80 hangerőn ültő zenét, hogy lehessen hallani a hangon. Ja, a múltkoriban azt csinálta. Itt van, amit vettél. A Filztól hol van? Tudod, a bőrszínű Filztól. Ott van fönt. Meg egy szülke. Mikor veszel mikrofont? Az kéne majd, nem? Igen. Ha távol vagy, akkor nem hallatszol annyira. Tudom. Ha? Azért kell felhúzni a hangsávot. Ja. Csak én hülye voltam, és inkább lehúztam a legutóbbinál, Na. és beraktam egy üvöltő zenét. De milyen? Okos vagyok. Gáz veled eljönni, csak új videózni, mindenki látja. Hát aztán mit foglalkozok azzal, aki látja? Nem szoktam ezzel foglalkozni. Most kidő lesz az emberek arcát kízelni. Cenzúra. Nem kell. Senkinek nincsen arca. Nem kell kiszedni. Ennél jobb tároló nincs. Gyönyörű. Mi van rájuk? Ne kapcsolod le Vegyél folyton. stabilizátort is, hogy ne remegjen a kezem, így remeg a kezem. Legutóbb úgy vágtam össze, hogy a közepén volt az eleje, az elején a vége, és a végén az eleje. Na, az is jó, nem? Össze kell, helyes sorrendet kell csinálni. És nem nyomogatni a bekapcsolós gombot. Nem felejtettem, mit akartam. Hallod? Nem tudom, mit vettünk tegnap, amit vissza kellett rakni. Ebbe ezeket majd belerakom. Nem fog beleférni. De. Hát nem, az álló, és ki fog oldalt esni, az nem jó. Rakok ide valamit. Mi csodát Tudom, hogy raksz? celluxni végig. Ja, és arra ráragad a celluxtól. Megint elkezded nyomogatni a... Nem az, hanem van szerintem jobb tároló. Nézd, ott vannak. Ott. Nem? Nem jobb? Az nem jobb. Szerintem ez nem is tároló, már nem azért. De csülát kap a jövő. Lehet, ilyen szűk a memóriám. Ne kapcsoltad meg!
Nincsenek. Az? Mi? Valami. Ez nem kell nekem. Ez hogy nem. Ezt egész csokrot ide veszem, és akkor azt készítetted nekem. Nem. Nagyon szép Ez csokor. babaszínűek. Nem bababőrszínűek, de... Pofa. Pofa. Pofa, pofa. Szúnyog. Azt mondja, nem hiszem. Nem vagy normális. Segítenél? Mit? Van egyet azokból azt a jó részint, azt Eléred. Akkor visszajövünk, amikor eléred, nem? Pár év múlva. Itt egy csomó filsz, láttad, mennyi van? Szerintem, hát itt. Pink fluffy unicorns dancing on rainbow. Azt gondolom, mindenem van, de semmim sincs. Az a legjobb. Álljad a kirohannak innen. Kicsúszok, álljad. Nem, elcsúszva. Kész. Ez fia. Levéred, és a másikat meg annyira. Jó, köszönöm szépen a segítséget. Jó. A többi föl van szeletelve. Kapul! Megyünk egy nyomtatót. Na, én vagyok itt a videós most már. Nem veheted el a munkámat. Nem veheted el. Na, gyönyörű.
Tada! Hello, majdnem elestem. Nem én vagyok az operatőr? De she's not my problem. Én vagyok az operatőr. Elvették a kamerát. Oké, akkor kell. Aha. Szabad vagyok. Akkor marad. Bújócska. Nem rajta, nem volt, és hol lett? Kezdjük ki lenni. Futkározni a boltban. Nem futkározok. Nem jössz, Szétike, menjünk, jó vagyok? Mindjárt jövök, még szerzek valamit. Kipróbálok egyet. Azt mondja. Nem eladó. Ez jó fog. Ez is jó fog. Gyere, fizessünk, jó? Jó. Akkor menjünk fizetni. Valaki Hát nézzen ide, Agrarius, mondta, Van több helyen, hagyj hozzá. és nekünk csak ez sem helyen. Ő lesz az. És itt nem is kell elmenni, ott van kiírta a adószámot. Akkor bocsánat, nem ez. Nem? Ez milyen ceruza fogó? Nem csak tudom. ugrott közben egyet. Jó drága 700 ér, nem? Igen, Lesz? ez lesz az. Ez szeretnék számolni. Leírom róla az adatot. Ja, igen, mert elmegy a... Csak hogy zenéljen nekem. Nem olyan a program, hogy adószámmal adták a töltőt. Nyisd ki! Nyisd ki, apa! Nincsen kapcsolatunk. Gyönyörű. Mikor született a Balítva? Csak nézd meg, ezt nem kell megvenni, csak nézd meg. Feleleveníti. De nem emlékszem, mert ekkor születtem. Igen, Az más, csak... ilyet találtam. 0,5-0,7-esek között a Mire emlékezhet? Rövid távú memóriája van, úgyhogy 2003-ra. Nem hinném. Na, mindegy. Ó, te! Hülye vagyok. Emlékszel? 200-as? Most azt hitte, hogy őt videózom.
Szeretnék fogadni? Aha, add ide. Mindjárt, nem tudom mi. Thank you. Köszönöm, Marian, valaki. Okay. Itt van. Megtaláltam. Na, ugyanaz. Ugyanazt hoztál? Hát 9000 ezer vissza. Hát hozzá. Akkor lehet, hogy kötekszik vele. Tudom, még kötekedik a zenével. Még a zenekarnak is jó, ha van zene, nem? Most megy a videó. Na. Ott az volt állványom. Kell vennem egy mikrofon, meg egy állványt. Az jó lenne már. Na takarodjunk, nem hozom a kabátom. Megtalálok a kocsiba. Nem hozom a kabátom, mert meleg van. Hát ideg van, nem? Jó hozom. Felveszed? Nézd, a kárpitot már meg kéne csinálni az autón, látod? Mert lejön egy idő után a teteje a kárpit. kocsinak. Aha, belül igen. Ez teljesen lejön. Fejhallgatót ne vegyem le. Hát ahogy akarod. Leveszem szerintem. Valaki így járkál az utcán. Hangosabb a Fejhallgató. beszéd. Hát azt majd meglátod, amikor letöltöd a videót. Remélem. Visszahallgatod, akkor megsüketülsz, hogy hangos lesz. Mit csináltál? Hát azt hittem valami fémélbe. De csak egy ilyen kupak volt. Lehet, hogy veszek ide kulisszát. Neked kell valami? Kell valami neked? Tituska. Mighty. Hol van Mighty? Mighty. Itt van, de ez túl nagy. Mit? Ez túl nagy, ami itt van. Az barátja azért. Sű, de ez egy jó hosszú. Ja. Ti. Hát, ezt már nem. Szereted? Miért is vagyunk holnapra? Hagyja, mindjárt. Jó. Kifit akarsz inkább vinni holnap? Vagy mit? Kifit. Kifit? Meg ilyen ez is jó lenne. Zsemle? Zsemle? Oké. Zsemle. Menjünk, jó? Nincs már semmi. Mi? Nincs semmi? Még. Oké. Köszi. Most videó megy. Persze. Ezért nem hallom. Csinálj, hogy leessen. Be van támasztva. Jó, és ha öcskölödünk, akkor se esik le. Gondolom. Hát meglátod, nem? Nem törik össze. Nem. Szerintem nem. Már esett le úgy, hogy a kezembe fogtam, álltam,
sétáltam, és akkor ott úgy dobtam egyet rajta. Tényleg? Mert csúsztam. De ha beszorítottad, nem esik le szerintem. Várjál. Jó, jobban beszólítottam. Most már, hogyha leesik, akkor én... A bácsi kevertetett magának. Más üveget, ilyen nagyon picit. Jó. És félek, hogy leesik. De nem fog, mert ha beszorít, a jobban van szorítva, nem esik le. Hát elvileg jó, de van, de Akkor nem esik le. semmi sem biztos. Az ott marad, simán. Jó. Hülyéskedek kamerán. Igen, tudom. Hello! Na, megérkeztünk itt, igen. Hello! Eddig jó szerintem. Ez nem lesz jó szerintem hallgatni. Hát már nem az én bajom. Ezt szerintem szedjed már le. Már kapcsolod le, és ne, utolsó rész ne legyen fent. Nem. Pitty, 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 pitty. Hi. Gyere. Hát. Megyünk le a házba. Kulcsot adjad már ide. Hol? Kulcsot adsz? Ezért érdemes megvenni. Kinyitom a kulcsot. Kulcsot? Kinyitod a kulcsot. Tadam. Jó, egyre az által. Egyre? Tényleg. Nincs javaslom. A kulcsot ne fogja közben. Akkor fogd meg. Most komolyan. Bolond. Hello! More. Jó, hogy tudjuk. Hello! Hello! Nem volt. Jó. Aha. Sok ember, rengeteg ember. Hello! Nem jó válasz. Rengeteg ember volt, tényleg? Nem? Nem. Nem. De sok volt. Nem annyira. Azt a bosshoz képest nem annyira, csak a Tigerbe volt sok. A boltban nem volt sok mindenki. A Tigerbe volt csak sok ember. Kírom magamnak. Hello! Szia! Aha. Happy hair, happy hair. Hoztatok szajrét is. Hoztunk. Ütött? Van ilyen titike, ott van mögötte. Van most már kettő. És volt keks reggelre. Azt nem vettünk itt.